Centrum voľného času sa v dňoch od 3. do 10. septembra 2009 stalo prechodným domovom pre interaktívnu výstavu s názvom Hodnoty – vedecká hračka. Námet a scenár výstavy pripravila predsednička občianskeho združenia Vedecká hračka, inžinierka Beata Polbišová, ktorej dobrovoľné aktivity v rozvoji vedecko-technickej tvorivosti detí a mládeže ocenila aj Slovenská humanitná rada, Dobrovoľnícke centrum a mesto Banská Bystrica. Táto vskutku výnimočná výstava bola zaujímavá aj tým, že oslovila všetkých návštevníkov od batolata až po dospelých. Našli sa tu tie najrozličnejšie hračky od jednoduchých, mechanických, akustických, rotačných, optických či magnetických až po meracie prístroje a nástroje, ktoré si mohli veľkí i malí vyskúšať. Na výstave sa všetci rýchlo udomácnili a veru nebolo treba vysvetľovať princípy hier či mechanizmov. Platilo, čím menší návštevník, tým vynaliezavejší. Deti si tak zároveň mohli, najmä za pomoci odborných pedagógov, overiť základné i zložitejšie fyzikálne zákonitosti, ktoré si častokrát aj medzi sebou vysvetľovali. U žiakov vyšších ročníkov sa najväčšej popularite tešila plazmatická guľa či guľočkové hodiny, ale neostal prázdny ani kútik hlavolamov, kde sa veru pozabudli i dospelí. Tí menší sa potešili najmä hračkám z radov mechanických, optických a akustických. Nezriedka sa stalo, že deti, ktoré navštívili výstavu s triedami do obeda, po obede prišli s mladšími súrodencami alebo v sprievode svojich rodičov. Teší nás, že sa splnili zámery a ciele organizátorov výstavy, lebo významnou mierou vyzdvihli potrebu správnych hračiek ako prostriedkov školského a mimoškolského vzdelávania a výchovy. Sme radi, že Tvrdošovce boli jedným z mnohých miest, kam sa výstava dostala. Ďalšou zastávkou tejto výstavy bola Moskva, odkiaľ si zostavy hračiek objednali práve v čase výstavy u nás. A Szabadidőközpont 2009. szeptember 3-a és 10-e között interaktív kiállításnak adott otthont Értékek, tudományos játékok címmel. A kiállítás ötletgazdája a Tudományos Játékpolgári Társulás elnöknője, Beata Polbišová mérnöknő, akinek a tudomány és technika terén a gyerekek részére kifejtett önkéntes alkotó tevékeny munkáját a Szlovák Humanitárius Tanács, az Önkéntes Centrum és Beszterczebánya városa is elismerte. Ez a valóban egyedi kiállítás azért is volt olyan különleges, mert csecsemőtől egészen a felnőttig szinte minden látogatót levett a lábáról. Nem csoda, hiszen volt itt minden. Egyszerű és összetettebb mechanikai, akusztikus, rotációs, optikai és mágneses játékok, mérőeszközök, melyeket mind-mind ki lehetett próbálni. Éppen ezért a kiállításon azonnal otthon érezte magát mindenki, senkinek sem kellett külön elmagyarázni a játékok használatát. Most is érvényes volt, hogy minél fiatalabb, annál leleményesebb látogatóról volt szó. A gyerekek a kiállításon amellett, hogy játszhattak, szakpedagógus segítségével meggyőződhettek a fizika egyszerűbb és bonyolultabb törvényeiről, amelyeket aztán egymás között meg is beszéltek. A felsőbb tagozatosoknál a mágneses gömbnek és a golyós órának volt a legnagyobb sikere, de soha nem állt üresen a fejtörő sarok sem, ahol bizony a felnőttek is elidőztek. A legkisebbeknek főleg a mechanikus, az optikai és az akusztikus játékok tetszettek a legjobban. Gyakran megtörtént, hogy azok a gyerekek, akik délelőtt az osztályukkal jöttek el a kiállításra, délután kisebb testvéreik vagy szüleik társaságában tértek vissza. Örülünk, hogy sikerült megvalósítani a szervezők vágyát, akiknek ezzel a kiállítással az is volt a céljuk, hogy kiderüljön, a tudományos játékok akár az iskolai tananyag vagy az iskolában működő szakkörök része is lehetnének. Ezért külön örvendetes számunkra, hogy a kiállítás egyik állomása Tardosked volt. A következő helyszín, ahol meg lehetett nézni ezeket a nem mindennapi játékokat, Moszkvában volt, ahová éppen a tardoskeddi kiállítás ideje alatt rendelték meg a játékokat.